Jó napot kívánok, ha csak izén és többiek. Na akkor, mai híreinkbe bemutatjuk azt az embert, akit 5 éve keres a rendőrség obszidián lopásért. Úgy megrendezték Májnáliában az első Halloween-i partit. Mr. Creeper uraság meghalt. És egy fantomot találtak az utca szélén. Na akkor, beszéljünk pontosabban. Azt az embert, akit 5 éve obszidián lopásért keresnek, azt megtalálták lakóhelyén. 15. kerület, Földbolygó, Európa, Magyarország, Pest megye, Budapest, 15. kerület, Zsókavár utca, 63. házszám, 9. emelet, és az ajtószámát azt nem tudjuk, azt nem mondták be. Ja, hát az én vagyok. Azt hiszem, hogy császtok. Nem tudok kimenni! Cigányok!